Magyarországon, Budapesten születtem, és itt is élek. Bakó Johanna vagyok, de általában mindenki a becenevemben szólít, ami Hanka, és ezt véletlenül, amikor egy szótárt lapozgattam, tudtam meg, hogy finnül azt jelenti, hogy evező villa. Nagyon szeretem a zenét, szeretek énekelni, és 9 évet csellózom. 14 éves voltam, amikor apukám által megismerkedtem az Apokaliptika nevű együttessel, ami egy 3 cellistából álló finn zenekar. Érdekelnek a nyelvek, és akkor döntöttem el, hogy megtanulok finnül, amikor anyukám mondta, hogy van egy ismerőse itt Budapesten, akinek finn férje van, és ő tudna tanítani engem finnül. Amikor kisebb voltam, akkor nagyon sokszor néztem a tévében Mumint, és nagyon megörültem, amikor megtudtam később, hogy ez egy finn mesefilm. Régóta érdekelnek az északi kultúrák, és sok jót hallottam Finnországról is az ismerőseinktől, és én szeretném személyesen is megismerni a Mikulás, a sauna, a végtelen erdők, a roskenyér, az északi fény és az örök tél országát. És van egy ilyen kockásfülű nyuszi mese Magyarországon, amit mi készítettük otthon, ez egy nagyon kedvenc mesémnek a karaktere. Olen kotoisin Unkarista, Budapestista. Nimeni on Johanna Bakó, mutta yleensä minua kutsutaan lempinimellä Hanka. Tämä on hauskaa, koska en aikaisemmin tiennyt, että se on suomalainen sana. Rakastan musiikkia, laulan ja olen soittanut celloa 9 vuotta. 14-vuotiaana tutustuin suomalaiseen apokalyptikaan isäni kautta, ja apokalyptikassakin soitetaan celloa. Tykkään kielistä ja päätin opiskella suomea, kun äitini sanoi, että hänellä on tuttu unkarilainen nainen, jolla on suomalainen mies, ja he asuvat Budapestissa. Pikkutyttönä katsoin telkkarista Muumisarjaa, ja sitten oli kiva yllätys, että se onkin suomalainen tarina. Olen ollut aina kiinnostunut Pohjoismaiden kulttuureista ja kuulin kaikkea hyvää meidän ystäviltä Suomesta siis. Haluaisin itsekin tutustua joulupukin, ruisleivän, loppumattomien metsien, saunan, revontulten ja ikuisen talven valtakuntaan. Olen Eeva Korhonen, kotoisin Suonenjoelta Suomesta. Pieni kotikuntamme on vesistöjen ympäröinä. Asumme Järvi-Suomessa. Järviä Suomessahan onkin vain noin 188 000 kappaletta. Talvisin saamme nauttia kylmistä pakkasista ja pimeydestä, toisin kuin kesällä, jolloin valoa riittää vuorokauden ympäri. Pimeästä ja kylmästä selviän hyvin sisun, saunan ja suomalaisen talviurheilun, esimerkiksi hiihto- ja jääkiekon voimalla. Ulahdan jäiseen järveen tai paksun lumihankeen, jos tunteet meinaa kuumua liikaa penkkiurheilusta. Rakastan luontoa kaikkina vuoden aikoina ja nautin luonnossa liikkumisesta esimerkiksi sauvakävelemällä. Kesäisin pakenen metsään kesämökille. Ylpeänä esittelen maailmalle Suomen vientituotteita. Heavy metallia, designia, Nokian puhelimia ja tietenkään joulupukkia unohtamatta. Tykkään hirveästi muumeista ja tämän kirjan sain lahjaksi täriltäni. Haluaisin tietää, minkälaisia ovat unkarilaiset. Olemmehan kuitenkin sukulaiskansoja. Eeva Korhonen vagyok, Suonenjoki valjöttem Finnországból. Kis lakhelyemet nagy vízterületekkel veszik körül. Finnország tavas területen lakom, ahol mindössze 188 000 tó található. Télen a csípős fagyot és a sötétséget elvezhetem, nem úgy, mint nyáron, amikor éjjel-nappal fény vesz körül minket. A hideg és a sötét ellenére átveszelem a sziszú, a sauna és a téli sportok, mint síelés, jéghoki segítségével.
Megmártozom a jeges tavak vizében, vagy a vastag hóban, ha a TV közvetítéseken keresztül végzett passzív sportolás során a forrongó érzelmeket le kell hűtenem. Nagyon szeretem a természetet, annak minden éjszakát. Élvezek a természetben lenni, és nagyon szeretem a nordic walkingot. Nyáron azonban bebújunk erdei kis nyaralókba. Mint finn, büszke vagyok a heavy metal zenékre, a híres formatervezéseinkre, Nokia telefonjaink ismerte váltak a világon, nem is beszélve jólupukról, az igazi finn Mikulásról. Engem érdekel az, hogy miénk a magyarok, hiszen rokon nép vagyunk.